Az elmúlt években egy pár dolgot már megvalósítottam a pakancslistámról. És most sikerült lehúznom egy másikat is. Méghozzá a business class-t. Hogy őszinte legyek, nem gondoltam, hogy egyszer ezt is meg fogom tudni valósítani, de mivel az utóbbi időben elég sokat repültem, és összesen már közel majdnem 200 repülés van a hátam mögött, így végre összegyűlt annyi mérföldem, hogy be tudjam váltani egy upgrade-re. Ezért a januári chicagói utazásomat business classon élhettem át. Szóval nézzük is meg, hogy mit nyújt a Lufthansa egy ilyen utazáson. Na nézzük meg, hogy néz ki a business class egy 747-esen. Közvetlen miután elfoglaltuk a helyünket, kaptunk egy kis welcome drinket. Amit mellesleg folyamatosan újra töltenek, kérdés nélkül. Na de nézzük meg, hogy mit tud az ülésünk. Ugyanazt a jól megszokott távirányítót találjuk, amit már megszokhattunk ennél a géptípusnál. Illetve a fedélzeti szórakoztató rendszer semmi másban nem különbözik. Természetesen ugyanúgy van egy kihajtató asztalunk, és a legnagyobb különbség az talán a fejhallgató, ugyanis ez szemmel láthatóan jobb minőséget képvisel, mint amit a turista osztályon szoktak osztogatni. Felszállás után pedig azonnal elkezdődik a kiszolgálás. Háromféle előétel és háromféle főétel közül választhatunk egyébként. Rengeteg italválaszték, úgyhogy sokkal, de sokkal választékosabb, mint a szimpla beef or cow opció. Beef or cow? Beef or cow? Azért ezt egészen jól meg lehetne szokni. Az előételem füstölt kacsamell lesz, lila káposztával és céklás kesudiós krémmel. Főételnek pedig oldalast választottam, úgyhogy elég jó lesz. A vacsora után pedig háromféle desszert közül választhatunk, vagy akár mind a hármat egyszerre. Egyébként a lábam most is teljesen ki van nyújtva, és ezeket az üléseket teljesen vízszintbe lehet rakni, és ágyat csinálni belőle. Kaptunk kis párnát, illetve egy jó meleg takarót, úgyhogy teljesen nyugodtan tud az ember aludni itt a business classon. Na egyébként ülnek mellettem, úgyhogy nem akarok zavarni senkit, ezért nem beszélek túl sokat ott. Én tényleg megpróbáltam mindenkinek a pihenését tiszteletben tartani, és pont ezért a necessert, amit kaptunk, azt konkrétan a mosdóban nyitottam ki. Úgyhogy nézzük is meg, hogy mi volt benne. Van benne egy kis krém, parfüm, skincare. Tehát valami testápoló, egy kis rágószerűség, fogkefe, füldugó, szemtakaró, egy pár zokni, meg egy nedves kendő, hogy felfrissülj el. Úgyhogy jóféle. És miután kipihente magát az ember, egy jó 2 órával a leszállás előtt el is kezdik a reggeli felszolgálását, ahol természetesen ismételten több opció közül lehetett választani.
Egyébként az ágy az egészen kényelmes volt, tehát azért csodákat nem kell várni, de egészen jó volt, úgyhogy tudtam is egy 2-3 órát aludni. Megnézzük, hogy milyen lesz a jetlag. Egyébként egy fél óra és le is szállunk. De a leszállás előtt még mindenki kapott egy doboz csokoládét, amiért a Lufthansa-t választotta. Welcome to Chicago O'Hare Airport, everyone. Please remember to keep your seatbelt fastened until we have reached the parking. Na, hosszú út volt, de végre megérkeztünk, úgyhogy itt vagyunk Chicagóba. Szóval ilyen volt az én első business classos utazásom, és most jön a legnagyobb kérdés, hogy megérte-e, vagy megéri-e business classon utazni, és ha teljesen őszinte akarok lenni, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy igen, abszolút megéri, hiszen nem csak az, hogy neveden szólítanak, jókat eszel, hanem annak a ténye, hogy ki tudod nyújtani a lábad és ággyá alakítani az ülésedet, egyszerűen tényleg nagyon kényelmes, és szimplán egy ilyen hosszú 9-10 órás utazásnál majdnem, hogy kipihenten érkezel meg a desztinációdra, ezzel időt is nyersz. De most nézzük meg az anyagi részét a dolognak, hiszen egy ilyen repülőjegy néha akár 1 millió vagy 1,5 millió forintba is kerülhet, ami viszont szinte megfizethetetlen. Ha nekem nem lett volna ez az opció a pontokkal, amiket be tudtam váltani, akkor nem tehetném meg, hogy business classon utazzak, úgyhogy ezt mindenképp érdemes mérlegelni. De mindezek mellett azt azért el kell, hogy mondjam, hogy van 2 másik opció is, ahogyan esetleg bekerülhettek jóval olcsóbban business classra. Az első opció az nem más, mint hogy megvárjátok a boardingolást, tehát amikor az emberek már szállnak föl a gépre, és hogyha marad hely a business classon, akkor a helyszínen igencsak kedvezményes áron fel tudjátok upgrade-elni a jegyeteket, és így jóval olcsóbban kipróbálhatjátok ezt. Vagy van egy másik opció is, ami a Lufthansa-nál úgy nevezik, hogy business class bidding, tehát konkrétan tudsz egy ajánlatot tenni a Lufthansa-nak, és hogyha marad hely, és senki sem ajánlott több pénzt egy business class ülésre, akkor lehet, hogy 100 euróért, vagy éppen amennyit ti ajánlottatok, elfogadják és upgrade-elnek business classra. Úgyhogy ezeket mindenképpen érdemes megnézni, hogyha nektek is ilyen vágyatok van, hogy business classon utazzatok legalább egyszer az életetekben. Én, hogyha tehetném, soha többé nem utaznék turista osztályon, de sajnos nem tehetem, úgyhogy már most is egy igazi álom vált valóra számomra, hogy kipróbálhattam a business class. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nézzétek meg a chicagói videómat is, hiszen az is igazán izgalmas. És ha még nem lennétek feliratkozva a csatornámra, akkor iratkozzatok föl, dobjatok egy lájkot, hype-oljatok, illetve minden kommentet nagyon nagyra értékelek, és mindenkinek válaszolok, úgyhogy írjátok meg kommentben, hogy ti utaznátok-e business classon, vagy ha utaztatok már, akkor nektek milyen érzés volt. Most pedig köszönöm a figyelmeteket, hamarosan újra találkozunk, addig is sziasztok! Pont egy éve támadt az őrült ötletünk, hogy kiugrunk egy hétvégére New Yorkba, ami végül annyira bevált, hogy idén sem hagyhattuk ki. Mindössze egy aprócska kis változtatással. Mégpedig, hogy ezúttal Chicagót vettük irányba.